Üdvözlöm az internetes kommunikáció világában! A következő néhány percben átfogó tájékoztatást fogok adni arról, hogy milyen irányt vett az online technológia. Mióta a Földön emberek élnek, a kommunikáció jelen van az életükben. Több mint 120 év telt el a világ kommunikációs modernizációjának elindulása óta, és az utóbbi 20 évben fénysebességre kapcsolt a fejlődés az internet megjelenésének köszönhetően. Az információáramlás 100%-ban az interneten bonyolódik, mert a világhálón olcsó, gyors és kényelmes megoldásokat érhetünk el. Jelenleg több mint 7 milliárd ember él a Földön, de csupán 20%-uk alkalmazza napi szinten a világhálót, mint eszközt, és így is a legjelentősebb piac az internet. Itt van néhány számszerű tény, ami alátámasztja ezt. 20 órányi videó kerül feltöltésre a YouTube-ra minden percben. Ha a Facebook egy ország lenne, a harmadik legnagyobb lenne a világon. Már az óvodások is iPad-eket használnak a tanuláshoz. 247 milliárd e-mailt küldünk naponta, ez 36-szorosa a Föld népességének. Minden 5. ismertségből egy online találkozón születik. Becslések szerint pár éven belül az interneten megjelenő felhasználói szám többszörösére növekszik, ezért úgy kell tekintenünk a világhálóra, mint a legdinamikusabban növekvő piacra a világon. Már napjainkban is az interneten bonyolódó adatforgalom 40%-át teszi ki a videó, de már most lehet látni, hogy néhány éven belül ez többszörösére fog növekedni. Nem csak az egyre népszerűbb közösségi és videó megosztó portálokon bonyolódó forgalomnak köszönhető, hanem az internetet használó videokommunikációs eszközök egyre jelentősebb fejlődésének. A videó egyedülállóan a leghatékonyabb módja a kommunikációnak, sokkal hatékonyabb, mint a szöveg vagy a képüzenetek. Ezt nem kisebb médium, mint a USA Today publikálta még 2009-ben. Nem is kell csodálkoznunk ezen, hisz számos olyan előnyt sorolhatnánk, mely a videó általi információ átadás mellett érvel. Bizalmat épít, professzionalitást tükröz, könnyű használni, elérhető bárhol, bármikor, bármilyen eszközön, nem kell több száz vagy több ezer kilométert utaznunk egy üzleti találkozó vagy egy családi beszélgetés lebonyolításához. A saját kompjúterünk előtt ülve tudunk a világ bármely szegletébe információt eljutatni és fogadni, ezáltal jelentős összegeket takaríthatunk meg vállalkozásunk vagy otthonunk kiadásaiból, a manapság egyre fontosabb környezettudatos módon. Érdemes feltenni a kérdést. Az emberek mit tesznek szívesebben? Olvasnak vagy videót néznek? 2010-ben csak az Egyesült Államokban több mint 5 milliárd dollár volt a videokommunikációs szolgáltatások piacának bevétele, és ez a szám az, amely alátámasztja azt a tényt, miszerint az üzleti szegmensben tevékenykedők már most felismerték, hogy ez az a kommunikációs forma, melynek köszönhetően nagyon profi módon a versenytársaktól magukat megkülönböztetve jelentős költségmegtakarítás mellett a létező legkényelmesebb módját választják az információ eljuttatására. Nem is lehet csodálkozni azon, hogy a következő 5 évben 10-szeres lesz ennek a szektornak a növekedése. De miért a Huawei legyen az ön kommunikációs partnere? Egyértelműen azért, mert a Huawei 2007-től az online kommunikációs eszközök egyik vezetőjévé vált. Élvonalbeli szoftverfejlesztő cég, akinek az alkalmazásai folyamatosan megújulnak. Többek között a Microsoft és az Apple számára is készített mobil alkalmazásokat. Az elsők között jelent meg a piacon a videokommunikációs szolgáltatásaival, ezért ennek a szegmensnek az egyik úttörőjének számít. Mi sem bizonyítja jobban a professzionalitást és a megbízhatóságot, mint a partnerek által nyújtott referencia. A Huawei előfizetői között tudhatja többek között a Procter & Gamble, a Johnson & Johnson, az American Express vagy a United Airlines vállalatokat, de felhasználói között vannak az Egyesült Államok kormányhivatalai is. Nagyon fontos a stabil tulajdonosi vezetői háttér, mely a vállalatunkat ebben a tekintetben is kiemeli a versenytársak közül. A cég alapítója és elnöke Bill Starkey úr több mint 30 éves marketing és üzleti fejlesztési tapasztalattal rendelkező top vezető. Számos céget juttatott el az alapoktól a jövedelmezőségig, melyek évi több 100 millió dolláros forgalmakat bonyolítottak. A 80-as években Starkey úr különböző web-alapú üzleti megoldásokat kínáló vállalatokat hozott létre, és fejlesztője volt több sikeres informatikai alkalmazásnak, melyeket az autóipar, az ingatlanágazat és a pénzügyi szektor területein használtak. Az ő víziója egy olyan vállalat alapjainak lerakása, amely minden eszközön problémamentes kommunikációt tesz lehetővé. Ez egyértelműen a Huawei megalapításával meg is valósult. Olyan befektetőink vannak a háttérben, akiknek komoly érdekeltségeik vannak ismert és nagyon elismert internettechnológiai vállalatokban. A Michael Stewart úr például az a fejlesztőmérnök, aki a Blade szervert kitalálta és megalkotta,
vagy a Rotke Ingenúr, aki a legnagyobb számítástechnológiai céget, a Compacute a 80-as években megalapította és óriási világsikerre vitte. Biztosak lehetünk abban, hogy ilyen vezetőkkel és tulajdonosokkal a háttérben a Huawei-t hamarosan a legismertebb internettechnológiai cégekkel fogják egy lapon említeni. Ami miatt ez egyre valószínűbb még, az nem más, mint az a tény, hogy a Huawei azon kevés internettechnológiai cégek egyike, akik saját fejlesztési szoftverekkel dolgozik, és a háttérben a folyamatok kiszolgálását saját tulajdonban lévő eszközök biztosítják. Kapacitása a Google-éval megegyező, a rendelkezésre álló internetkapcsolat és a szerverek tekintetében is. Olyan neves fejlesztőmérnököket foglalkoztat, akik a maguk területén szaktekintélynek számítanak, elérve ezzel, hogy a fejlesztések mindig a piac előtt egy lépéssel járnak. Nézzük akkor a konkrét ajánlatot, milyen eszközöket biztosít számunkra a Huawei. A kommunikációs piac első számú videó-e-mail rendszerének birtokosa. Elsőként jelent meg egy ingyenesen személyre szabható videólevelező technológiával, mely azóta is a legegyedibbnek van nyilvántartva. Korlátlan tárhely biztosítására képes a videóink számára, melyeket egy webes felület segítségével, webkamerával elkészítve, saját gépünkről feltöltve, vagy videókönyvtárban megjelenítve el tudjuk juttatni bármilyen internetszolgáltató által biztosított e-mail címre. Javaslom, regisztráljon be és próbálja ki minden kötelezettség nélkül, hiszen ez egy ingyenes szolgáltatás. Az automatikus hírlevélküldő szolgáltatás segítségével ön a saját weboldalára feliratkozó érdeklődők felé tud nagyon profi módon, akár egy évre előre beprogramozottan, kampányszerűen tájékoztatókat, ajánlatokat, reklámokat vagy képzési anyagokat eljuttatni videók formájában. Lehetőség van a cég által biztosított profi módon elkészített figyelemfelkeltő hátterek használatára, személyes és üzleti témákban egyaránt. Akár 5 darab egyenként 20 perc terjedelmű videót is el lehet küldeni egy videóüzenetben. Van hozzá névegykártya funkció és YouTube, valamint Facebook integráció. Itt látható néhány példa, mely a személyességet és a figyelemfelkeltést érzékelteti. Nincs olyan területe az életnek, amelyen ne lehetne alkalmazni ezt az egyedülálló szolgáltatást. A videokonferencia eszköz a Huawei vezérterméke. Ez az a szolgáltatás, ami lehetővé teszi a legprofesszionálisabb kommunikációt az üzleti élet bármilyen vállalkozás és a magánszféra részére egyaránt. 100 fő lehet jelen alapesetben egy konferenciateremben, ahol egy időben 12 fő tud megjelenni akár HDMI minőségű kameraképpel, tökéletesen tiszta hanggal és tud zökkenőmentesen beszélgetést folytatni, vagy akár kórusban énekelni. Nagyon sok hasznos kiegészítő alkalmazás érhető el, mint például képernyő megosztás, fájmegosztás, fájküldés, videók, képek, zene megjelenítése, lejátszása és prezentációk lebonyolítása. Mind azt a célt szolgálva, hogy a jelenkor elvárásainak megfelelően a leghatékonyabb kommunikációt tudjuk lefolytatni. Összehasonlítás a konkurenseinkkel, fele annyi árért sokkal többet nyújtunk, árértékarányban a legjobb választás a Huawei. Jelenleg is tartanak a fejlesztések olyan applikációkra, melyek elérhetővé teszik a konferenciaterem integrálását közösségi portálokhoz, valamint működőképessé teszik tábla-PC-ken és okostelefonokon. A cég mindig egy lépéssel a piac előtt jár, hogy előfizetői számára mindig a legfejlettebb technológiát tudja biztosítani. Milyen előnyöket tud az ön számára biztosítani a Huawei céggel történő együttműködés? Hogyan profitálhat ön egy fejlődőben lévő iparágból? Amennyiben üzleti partnerünké válik, egyik programcsomagunk megvásárlásával, úgy hozzájuttatjuk önt egy professzionális kommunikációs rendszerhez, valamint megnyílik a lehetőség, hogy a piaci trendeknek megfelelően alakítsa cége arculatát. Már a $75 basic csomag megvásárlásával elérhetővé válnak azok az eszközök, melyek egyedi módon kiszolgálják és fejlesztetik üzletmenetét, de a felhasználás tekintetében a $195 prémium csomag az igazán megfelelő választás. Ezzel a csomaggal tud például akár több ezer videó e-mailt küldeni naponta, tartalmaz egyedi háttér kialakításához is opciót, melyet az ön által meghatározott dizájnok alapján a cég elkészít ingyenesen az ön számára. Ennek köszönhetően ön a kommunikációt úgy végezheti, mintha az ön vállalkozásának egyik eszköze lenne. Mindkét esetben a rendszer fenntartási költsége $20 havonta. A 100%-os pénzvisszafizetési garancia biztosítja ön számára, hogy egy hónap elteltével, ha nem elégedett a szolgáltatásokkal, vagy mégsem az elképzeléseinek megfelelően tudja alkalmazni az eszközöket, bármikor visszakérheti a befizetett összegeket, így kockázatmentesen tehet egy próbát. Ön kiváló időzítéssel egy olyan internetes cég partnere lehet, mely élvonalbeli technológia birtokosa, a versenyképes áron elérhető, piac által bizonyítottan keresett termékeivel
nemzetközi szintű üzleti terjeszkedést tesz lehetővé, és ehhez 100%-os háttértámogatást biztosít. Az üzleti életben az nyer, aki egyszerre több csatornán kommunikál, és olyan eszközöket alkalmaz, melyek segítségével kiemelkedhet a versenytársai közül. Ha a Huawei videokommunikációs rendszerét alkalmazza, garantáltan egyedivé válik a konkurenciával szemben. Sok sikert hozzá!